Szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm szépen a felvezetést is. Hát megilletődve állok a téma előtt, és rögtön el is mondom, hogy mi az, amit nem fogok csinálni. Nem fogok a hódoltságkori fegyverekről átolcettig mélységébe és átfogóan részletekbe menőleg előadni. Erre nem alkalmas most sem ez az előadás, tehát sem a magának az előadásnak a jellege, sem pedig az előadásnak az idő tartalma. A másik ok, ami arra vezetett engem egy kicsit itt, ahogy látjuk a címet is, átkereszteljem azért az előadást, az az, hogy itt több minden előfordul, mint a hódoltságkor. Hogyha itt bejönnek ugye a kiállításnak a termeibe, akkor leginkább ugye a hódoltságkornak a tárgyi emlékanyagával találkozhatnak, viszont van egy olyan vitrinünk, ami ebből kilóg. És nekem ez már az előadásra való felkéréskor is egy dilemmát jelentett, hogy azt mondták, hogy hódoltságkori fegyver, noha már megvolt ugye az is beszélve, hogy itt 18-19. Századi, és főleg ugye itt a hangsúly, 19. századi, akár ez a puska, fegyverek is kiállításra kerülnek. Most ugye ez a puska bemutatásra, de egy másik hasonló korú pedig kiállításra. Ez már nem a hódoltságnak a kora, ez már egy másik korszak, mégis, ahogy látjuk azt, hogy török kor, török kultúra, amit most megpróbáltunk ezen a héten egy kicsit jobban megragadni és önök elé tárni, abban tökéletesen beleilleszkedik ez a kései balkáni török fegyverkultúra is, amire már próbáltunk a hirdetések során is utalni, hogy ez meghaladja a hódoltságnak a korát. Tehát itt már van egy csavar az előadásban. A második csavar pedig hát az én kis személyes berögzülésem az egyik az, hogy a kovácsként és ebből fakadóan archeometallurgusként, vagyis a fém alapanyagú régészeti korú tárgyak vizsgálójaként alapvetően a készítéstechnika, fémtechnológia az minden előadásomban valahogy így felbudjan. Hát itt is ez meg fog azért majd valamennyire történni. És szintén egyfajta rögeszme ugye a Mohácsi csata, ami már több előadásban is ugye szóba került, de egy kicsit komolyabbra fordítsam azért a szót. Én is ugye a Mohács 500 kutatócsoportnak a tagjaként foglalkozom azzal, hogy a csatatérnek a lokalizálása, a csata folyamatán, esemény sorának a rekonstruálása, a háttérbe lévő haditechnikának a minél alaposabb kikutatása az egy elvégzett feladat legyen, és ebbe azt gondolom, hogy már vannak előrelépéseink, és ezeket is megpróbálom, hiszen a hódoltságkornak a hajnala is ez a korszak, amivel mi a csatatér kutatás kapcsán foglalkozunk, ezt is megpróbálom majd belecsempészni. Tehát ettől egy picit eklektikus lesz az előadás, de úgy gondolom, hogy a mi arcunkat, akik a múzeumban dolgozunk, és ezekkel a műtárgyakkal foglalkozunk, ez mutatja a legjobban, és egyben a műtárgyaink arcát is, hiszen olyan fegyverek is bemutatásra tudnak most itt kerülni, amelyek egyébként kiállításainkban nem megtekinthetők. Tehát ezek raktárokból lettek lefotózva, és úgy gondolom, hogy külön bemutatásra érdemesek. És akkor ugye a címet, még hogy értelmezzük, és már haladhatunk is tovább, mi szűvünk, mi kezünk, mi csodás fegyverünk. Ugye nekem fegyvertörténészként hát egy szívfájdalmam az, hogy korszaktól függetlenül, hogyha fegyverekről beszélünk, akkor fegyversvitészt, ugye a Zrínyi eposzunkból általában ez az egyetlen, amit mi tudunk, hogy fegyversvitészt, és minden fegyversvitészt cím alatt próbálunk ugye előadni. Hát én szintén ugye az Zrínyi eposzra hagyatkozva egy úgy gondolom, hogy fenköltebb sort vettem elő, ami utal egy kicsit arra, hogy igen, ez a mi szívünk, hiszen ez azért itt minket, pécsieket, helybélieket, a mi emlékeinket is jelenti az, hogy a mi tárgyi hagyatékainkat vizsgáljuk. A mi kezünk, mint a itteni készítők, a balkáni török kézműveseknek a termékei, és hát nem utolsó sorban mi csodás fegyverünk. Egyrészt ugye csodás fegyverek tényleg, hogyha ránézünk ugye erre a puskatussra is, nem győzzük csodálni ugye a tausírozást, a damaszkolást, amit majd a végén árulok el, hogy pontosan micsoda a Mikelet zárat is lehetne ugye sorolni. És lehet úgy is föltenni a kérdést, hogy micsodás, tehát igazából micsodák ezek a tárgyak, és hát akkor vágjunk is bele, hogy konkrétan mi az, amiről most szól az előadás. Már hogyha a technika is úgy gondolja. Jó, akkor... Tehát,
Ugye említettem már az elején, hogy itt túlhaladunk a hódoltságkoron, és itt most ezt illusztráltam egy kicsit azzal, hogy szegény Szulejmán szultán is dilemmában van azzal, hogy az a kapcsolatban, hogy melyik jatagánt válassza, melyik az, ami az ő korszakába illeszkedik. Ugye a jatagán az tipikusan egy olyan fegyver, amit itt az elmúlt évtizedekben hangyárnak és csúfolva gyakorlatilag egy ilyen általános török fegyver lett, ami hogyha törökök vannak ugye Magyarországon, akkor biztos hangyáruk is van, a hangyár az meg biztos így néz ki. Hát ebben kettő probléma van, az egyik az, hogy ez nem hangyár, hanem jatagán, ugye ez a neve, a másik pedig, hogy a törökök nem mindig viseltek, legalábbis jelenlegi ismereteik szerint nem tudjuk mindegyik évszázadra azt mondani, hogy amikor törökök voltak itt, akkor jatagán volt náluk. És itt van egy korai példánk a jatagánra, amit ugye bal oldalt láthatunk, és ami tényleg Szulejmán szultán udvarába, ugye Ahmed Tekel nevű fegyverműves készítette az 1520-as években, tehát egyébként pont a Mohácsi csata időszakába. Gazdagon díszített, ugye látjuk az aranyozást, látjuk a gyönyörű elefántcsont markolatot, ami szintén ugye kifaragva drága kőberakással, és látjuk azt, hogy hogyan néz ki egy ükunokája, ami már ugye a 19. századra, a 19. század elejére vezet minket, és amiből számos példát találunk, nem csak a török birodalom területén, hanem a török birodalom visszavonulása után a balkáni török kultúrának is ez egy jellegzetes tárgya lesz, és a balkáni népeknek egyben viseleti elemük, tehát számos balkáni nép hétköznapi viseletébe is, sejemőbe vagy bármilyen más módon hordhatja magánál a kései jatagánokat. Mik ezeknek a fegyvereknek az ismérvei, majd bővebben ki lesz egy picit azért még vesézve, de láthatjuk azt, hogy ugye van egy jellegzetes, a késejeknek van egy jellegzetes füles markolatuk, ezt majd szemből is fogjuk szemlélni a későbbiekbe, illetve, ami még ennél is fontosabb, hogy ugye ívelt a fegyvernek a pengéje, viszont az éle az a homorú részén található, tehát egy erős vágó hatást, ilyen csapást lehet vele ugye kifejteni, viszonylag rövid pengéről beszélünk egyébként. És akkor, hogyha már itt a tévhitekről van szó, akkor menjünk egy kicsit abba is bele, hogy mit nevezünk könnyű meg nehéz lovasságnak. Tehát, hogy mondhatjuk-e egy török szpáhira, egy udvari szpáhira azt, hogy ő könnyű lovas, csak azért, mert keleti. Mert ugye most azért épp annak a korszakát éljük, hogy megdöntsük annak a hiedelmét, hogy a keleti népek a könnyű lovasok és a nyugati népek a nehéz lovasok. Természetesen a nyugati népeknek a kultúrájában erőteljesen benne van, főleg a késő középkorban a nehéz lovas kultúra, ugyanakkor a nyugati népeknek a fegyverzete, a páncélozottsága, konkrétan a páncélozás tömege is, ugye, amit nagyon sokszor azt gondoljuk, hogy csak ez jelenti a nehéz lovasságot, pedig ugye nem. De a tömege is már megközelíti ugye a nyugatit. A nehéz lovas és a könnyű lovas, azt nem úgy kell felfogni, mint hogyha ráállítanánk a mérlegre, hogy akkor melyik az, amelyik ugye feljebb emelkedik, és akkor ő lesz a könnyű lovas. Ezek harcászati funkciók. Tehát amíg nem volt normális tűzérség, már a normális alatt nyilván azt értem, hogy a tűzérségnek a felfejlődése után, egy idő után ugye a tűzérségön álló fegyver nemként képes volt működni a csatatereken, de amíg ez nem volt meg, a fő csapásmérő erőt legalábbis a mezei ütközetekben a nehéz lovasság adta. És ez az, amit aztán később majd pont a mi korszakunkban fog váltani a tűzérség, de azt láthatjuk, hogy igenis a keleti kultúrákban is vannak nehéz lovasok, ugye itt például látjuk a Metropolitan Múzeumnak a sisakjait is, ugye rendkívül szép sisak példányok, vagy amik az oszmán kultúrához köthetők megint csak, és fölfigyelhetünk arra is, hogy ebben az időszakban már nem kizárólag kisebb lemezekből állnak a vértezetek, vagyis ugye általában a keleti népeknél nagyon gyakori, hogy lamellás vértezeteket készítenek, vagy pedig ugye a sodronyt ebben az időszakban kombinálják kisebb fémlemezekkel, ezzel egy kicsit hasonló hatást váltva ki, mint ugye a mostani védőfelszerelések, akár egy motoros protektornak ugye a védelmi rendszere. Ettől függetlenül nagyobb felületeket is el tudnak már fémből készíteni, hosszabb pengéket is, és ez elsősorban a fém előállítás és a fém megmunkálásnak köszönhető. Ami a 14. század után, 15. század derekán gyökeresen meg fog változni. Egyrészt a vízenergia egyre inkább közrejátszik abba, hogy vízkerék meghajtással a fújtatók jobban átfújják a pohókat,
a kalapácsokat, kalapácsgépeket tudnak rákötni, ebből később ki tudnak alakulni olyan vashámorok, amik igazán át tudják ugye a vasakat is kovácsolni, vagy akár érceket is ugye összetörni ezekkel a nagyobb kalapács típusokkal. És erre vannak ugye különböző forrásaink is, mint ugye a kép alján látható Georgius Agricola Dere Metallica című munkája, vagy egy másik hasonló ugye korszakbeli a Vannuccio Biringuccio della Pirotechnia című munkája, és mind a ketten ugye a vas, illetve a fémnek a megmunkálásáról sokat értekeznek. Itt a fém megmunkálás az hol indul el? Hát nem is a vas kohászatánál, vagy nem a fém kohászatánál, hanem a bányászatánál már, és az az időszak, ami korábbiakban ugye a gyepvasérc kohászatot jelentette, vagy gyepvasérc bányászatot jelentette, az azzal magyarázható, hogy ugye a felületen található gyepvasérceket, felületi ércdúsulásokat dolgozták fel, ebből gyűjtöttek, és ennek nyilván a minősége változóbb volt, vagy más volt, mint amit aztán a mélyebb bányászásokkal már a késő középkortól, korabelikortól el tudtak érni, nyilván ez fokozatosan fejlődött, mint ahogy a kohóknak a méretei is. Itt azonban meg kell azt is jegyezni, hogy nagyon sokszor a régészeti megközelítés az sokkal aktívabb és sokrétűbb, kiforrottabb eredményeket tud tálalni a kora-középkor viszonylatába, mint a késő középkorba. Ezt majd magyarázni is fogom, hogy mi miatt lehet kifejezetten ugye a fegyverek esetében. Ugye itt is ugye ábrázolást láthatunk, igazi kézifújtatás, illetve valószínűleg az ércnek a megtörése, látható vízkerék meghajtásnak a kihasználása, illetve megint csak ugye érc törő gépezeteket láthatunk. Ugye a mechanika időszaka az megint ugye a 15. században egyre inkább ugye ugrásszerűen tud fejlődni. És nem utolsó sorban ugye maga a kohó, ugye itt most bal oldalt látjuk azt a képet, amit az előbb jobb oldalt, és ugye itt kénytelen voltam egy korábbi korszaknak a műveleti sorrendjét, legalábbis annak az ábráját behozni, ez pedig ugye a késői népvándorláskor, honfoglaláskornak az időszaka, ennek a vasipara az sokkal aktívabban van kutatva, ennél fogva ugye jobban van dokumentálva az a kísérleti munkasorozat is, amit ebben a témakörben már elvégeztek. De lényegében az alapanyagait illetően hasonló ennek a korszaknak is, tehát 15. század vége, 16. eleje az alapanyag használata, vagyis faszén és gyepvas, illetve bocsánat, nem gyepvas, pont hogy ugye most már mélyebbre is tudnak bányászni, de faszén és vasércnek ugye az elegyítése kerül bele a kemencébe, ami egy elegy oszlopként ugye hőhatással ugye folyamatosan ugye ég el a szén, és folyamatosan süllyed lefelé, és ahogy süllyed lefelé, ugye ez látjuk, hogy már sokkal nagyobb testű ez a kohó, ugye már emberi méretet meghalad, hogy ahogy süllyed le, sokkal több ideje van ezen a hosszon a vasércnek arra egyrészt, hogy redukálódjon, másrészt pedig arra, hogy karbont vegyen föl, vagyis ugye minél több, minél magasabb legyen a széntartalma, hogyha ugye karbontartalmat, így mondjuk, hogy széntartalom, inkább a karbontartalom szót szeretjük erre használni, és ez arra is jó, hogy ugye edzeni lehet már sokkal inkább az anyagot. Régebben is vannak példák hőkezelésre, edzésekre, de ebbe az időszakban válik ez igazán gyakorlattá, illetve ebbe az időszakban alakul ki ennek az alapja ugye a kohászattal kapcsolatban. Nézzünk egy pillanat, vessünk egy pillantást a magára, a faszénre, ugye ez sem egy olyan anyag, ami annyira nagy mértékben állítódna elő a természetbe, és hát ezt is azért mesterséges úton elő kellett állítani, mégpedig szenítő halmokban, vagyis bokságban, ugye itt a fahasábok azok össze vannak szorosan egymásra rakva, majd pedig egy ilyen légzáró réteggel, általában a földdel, ugye sokszor avarral vagy mással is ugye látjuk, hogy be vannak vonva, és a közepébe parázs, vagy akár másra ugye begyújtva egy lassú reduktív égés történik, amely során a fa nem elhamvad, hanem ugye fel fog szenülni. Itt látunk egy mai kísérletet, illetve napjaink kísérleteit, amit Csehországban Brno mellett Stary Utu Adamovánál folytatnak. Ez egyébként egy technikai múzeumnak a kihelyezett állomás ott a háttérbe. Pont egy öreg nagy kohót láthatunk, ugye ez is gyakorlatilag a neve a településnek, Stary Utu Adamová, vagyis öreg kohó Adamovnál, tehát ez a technikai múzeum, ez pont egy ilyen régebbi fémfeldolgozási területre épült. És itt látjuk azt, hogy hogyan, itt már a boksa kibontása után ugye hogyan dolgozzuk ugye fel a faszenet.
És ugye, ahogy szó volt erről, akkor vissza az eredeti képre, ugye vasérc és faszén, elegyoszlop, ugye ahogy süllyed le egyre inkább, ugye tapad össze a vas, szerencsés esetben távozik el belőle a szennyezőanyag, ilyen például akár egy, akár hogyha ügyesek, akkor a foszfor is, bár ebben az időszakban talán már a gyepasérc használat már kevésbé aktív, de ilyen például a szilícium is, ami ugye a fajalitnak, a kohós alapnak az egyik alapanyaga is lesz majd, és ilyen lesz a végeredmény, hát ez megint csak ugye a korábbi mintájú kohóknak az eredményeiből, ugye azért itt még messze vagyunk a fegyverektől, tehát ez nem egy puskacső, meg nem egy sisak. Itt azért még sokat kell az anyagon dolgozni, és ezért is jó, hogy a vízmeghajtású energiát már jobban ki tudják használni, mivel az anyagot azt ilyenkor zömíteni kell. Ugye az anyag a kohóból, amikor kikerül, változó kihozatalban egyébként, ugye a korábbi verzióban általában 10-20% közé esik, vagyis mondjuk 10 kg vasércből lesz nekünk 1-1,5 kg vasunk, színvasunk. De ebben az időszakban már ez a kihozatal is valószínűleg magasabb volt, és ezt át kell még dolgozni egyszer. Tehát ezt, hogyha kikerül a kohóból, akkor egy ilyen szivacsos állapotba kerül ki, amit az előbb is láthatunk, mert fenn is láthatunk, és ez az, amit tovább kell alakítani, tovább kell, gyakorlatilag össze kell gyúrni, hogyha úgy tetszik, mint hogyha lenne egy gyúrmánk, aminek a belseje lukacsos, és ezeket a lukakat ki kell masszírozni belőle. Ugye szokták mondani, hogy a kémia olyan, mint a főzés, csak ne nyald meg a kanalat, hát a kovácsolás az meg olyan, mint a gyurmázás, csak ne fog meg a gyurmát, tehát ez is ilyen hasonló eset. A lényeg az, hogy a korabeli szerszámok és fegyverek mechanikai tulajdonságait azt a kémiai összetevőik mellett ugyanúgy meghatározták, meghatározta az a tényező, hogy mennyire volt átkovácsolva a tárgy, vagyis ezek a salakzárványok, ez a szivacsosság mennyire lett kivonva a tárgynak a struktúrájából. És ugye ez eredményezi azt, ez az átkovácsolási képesség, a kohászatnak a minősége, hogy jó alapanyagból nagyobb felületeket tudnak ugye mind keleten, mind nyugaton ugye legyártani. Itt már 16. századi vérteket látunk. Ugye a 15. században alakul ki igazán a gótikus vérteknek a nagy hagyománya, és az a két iskola, ami ugye a német és a itáliai vértekre bontja, legalábbis mai olvasatunkban a vérteknek a legtöbbikét, és ezeknek az elemei azok ez idő tájban már egy kevert stílusba hát keverednek. Ugye látszik az, hogy ugye német vértnek a nyoma a hónajkorong, de a kiszélesedő, kagylószerűen kiszélesedő válvédelem az az olasz hatás, vagy például a gömbszerűen, tehát a gömbszerű mellvédelem az szintén, ugye ezzel a úgymondván darázsderékkal, de vannak korszakbeli jellegzetessége is, mint például az ökörtalp vagy medveszájszerű, legalábbis eként nevezett páncélcipők, amik ugye a gótika idejében még hosszú tüske módon nyúlnak előre a cipőviseletekhez. Hasonlóan ezeknek az anyagával egyébként Tőr László foglalkozott bővebben. És hát amikor arra gondolunk, hogy ezek a vértek, ezek ugye megjelennek nyugaton, de ugye a Kárpát-medence térségében is, ugyanakkor az oszmán fegyverek is megjelennek, akkor gondolhatunk arra, hogy hát igen, volt rá pár évszázadunk, hogy ezzel a hadi kultúrával, hogy török érintkezzünk. Ugyanakkor nem csak a háborúskodásokból vettünk át dolgokat a törököktől, helyi produktumok is elkezdtek egyre inkább kialakulni, és itt hadd utaljak röviden egyik kolléganőmnek, Gál Évának az egyik munkájára, amiben a pécsi fegyvereket, fegyvergyártást ismerteti. És ott van szó arról is, hogy a Hegyi Klára alapján, vagy ráhivatkozva állítja azt, hogy 1543-ban már az itt állomásozó török csapatok, azok képesek, vagy azoknak voltak olyan szakembereik, akik a fegyvergyártással foglalkoztak. Tehát voltak bombagyártók, voltak fegyverágyazatkészítők, voltak kovácsok, akik kifejezetten a fegyver, tehát a haditechnikai oldalra szakosodtak. És érdekesség ugye szintén 16. század elejéről, csak hogy visszaugorjunk mindjárt nyugatra, ugye ez a Maximilian Weber stílus, aminek a jellegzetessége kettő dolog, az egyik a barázdált páncélfelület, a másik pedig a sokszor megjelenő groteszk arcot ábrázoló vizor, ami ugye vizor, mint sisakrosté,
ami ugye szintén már inkább a divat felé viszi el a páncéloknak a fejlődés történetét, és nem a tényleges alkalmazás, de ugye megmaradnak ugye a korábbi típusoknak a továbbfejlesztett változata is, és Salé, Armé típusok, amelyek sokszor ilyen gyűrűs kapcsolódási móddal kapcsolódnak a nyakvédelméhez, a testvédelmi rendszernek, aminek ugye az előnye az, hogy forgathatja a fejét a használója, a hátrány meg az, hogyha kap egy nagyot a fejére, akkor összeszorul, és akkor meg kevésbé fogja forgatni bármerre ugye a fejét, akkor teljesen rá fog szorulni a sisak, de hát ugye ez a helyzet mindennél fennállt, hogy ugye voltak gyenge pontjai a páncéloknak. Ez az időszak egyébként, tehát kifejezetten a 16. század első fele, amivel ugye bővebben foglalkozunk, ez a gyalogos páncéloknak is egy fejlődési ideje. Itt a Corsolé, mint gyalogos testvédelmi rendszer szintén virágkorát éli, és ugye látjuk majd a későbbiekben is 16. század folyamán, 17. század elején, hogy azért a gyalogosok is erősen páncélozzák magukat. Nyilván a szálfegyveres küzdelemhez szintén erre komoly szükség van. És ennél is, ezeknél a páncéloknál is jellemző az, mint ahogy előbb is megfigyelhettük, hogy nem kizárólag régészeti megközelítéssel kutatják ezeket a fegyvereket, sőt, itt már a művészet történet és a történetírás, történelemtudomány sokkal jobban dominál. Ugye erről a vértől is tudjuk, hogy egy urbinói hercegnek a vértezete, Francesco Maria della Rovere hercegnek a vértezete, ami állatedeszka stílusba készül el, és azt is tudjuk sok vértről, hogyha itt visszalapoznék az előzőre, Ulászló királynak a vértje, vagy tudjuk a készítőnek a nevét, tudjuk, hogy hányban készíthette, vagy körülbelül melyik évtizedben. Ezek már sokkal pontosabb adatok, mint amit mondjuk egy régészeti tipológiai rendszerrel valamikor is ugye el fogunk érni. És ugye itt jön be a kettő közötti különbség, ez egy jobban dokumentált korszak. Tehát, hogyha itt belegondolunk abba, hogy itt a fegyverek készítésének már egy olyan társadalmi szerveződése van itt a céhes időszaknak a korszakába, amikor ugye a C jelzetek is sokszor, tehát a mesterjegyek is le vannak dokumentálva írott forrásokba, és ezáltal sokkal könnyebben visszakereshetők. Nyilván ennek van hátránya is, hiszen hogyha kizárólag művészettörténeti oldalról ugye gótika, reneszánsz és ugye ezen belül akár még egyéb stílusokra bontjuk a vérteknek vagy más fegyvereknek a fejlődését, vagy akár írott források alapján dokumentáljuk, keltezzük őket, akkor könnyen el tudjuk veszíteni azt a nagyobb ívű fejlődéstörténeti rálátást, amit mondjuk egy tipológiai rendszer egy adott tártípus vizsgálata során tud nekünk adni. És még egy szóra visszatérve, ugye a kombinált vértekre, tehát az olyan vértekre, amik lemezzel, illetve láncszövettel együttesen vannak ugye kialakítva, illetve magukra a láncszövet elemekre, amik ugye különböző testályakat akár lovon, akár emberen képesek viselni, és aminek talán a legemblematikusabb formája az a láncing, ugye maga, ami ugye a felső testet védi. És aminek a készítés technikája megint csak nagyon érdekes, ugye Tőr László, akire már korábban utaltam, ő említ egy készítési, illetve kettő készítési technikát, az egyik az ismertebb, az látható a képen sorozatban. A második az egy kicsit, én úgy gondolom, hogy azért az kifi felé viszi el a dolgot, mégpedig ugye, hogy a vas idomszelvényt jól lenyújtva utána valamilyen sodró mozdulattal csökkenthették a keresztmetszetét, nyilván hevítve, képlékeny alakítva. Hát erre kevesebb legalábbis a bizonyítékunk, mint arra, hogy szintén hevítve az anyagot, tehát hogy ne legyen túl rideg, különböző húzóvasakon húzták keresztül, vagyis olyan rostélyokon, amin a lukak ugye változó átmérőjük lehettek, és akkor egyre lehetett ugye szűkíteni a keresztmetszetet, és ahogy ugye itt látjuk a hintázó úriembernek a képét, azért ez elég erős, vagy elég nagy erőkifejtést igényelt, és sokszor ugye a testnek a tömegét, sőt akár még vízmeghajtást is igénybe vettek, ahogy itt a következő képen is látható megint csak ugye a Della Pirotechnia című remek műből, és látjuk azt, hogy hogyan készül ugye továbbiakban, ugye spirálisan föl tekerik ugye a húzalt, amit kapnak, majd pedig ugye elfűrészelik, vagy elvágják, és közben ugye kétféle kapcsolási módot használnak leggyakrabban, az egyik a forrasztás, a másik a szegecselés. Ugye ez nagyon meg tudja erősíteni a
láncvértezeteknek az ellenálló képességét is, itt épp egy szeges fejezés folyik, és ugye gondoljunk abba bele, hogy itt mindegyik, hogyha mondjuk szegecselt láncszövetről beszélünk, akkor itt láthatjuk a sűrűséget, itt a láncszemeknek a vége ellapítva, kilukasztva és átszegecselve, és mindez egy szabályos szövési módszerrel, és nem egy embernek, hanem akár egy hadseregnek is. Nyilván nem feltétlenül a hadsereg minden tagjának, hiszen itt is voltak tehetősebbek és kevésbé tehetősek, ugyanakkor belegondolhatunk abba is, hogy ilyen mértékű munka az mennyire fárasztó, hosszú munkaként lehetett jelen a készítőknek az életében. És akkor tovább menve, ugye azon a vonalon, hogy a hódoltság, illetve a török fegyverek, azok mit is jelentenek a mi múzeumunknak az esetében. Ugye megnéztük a védőfegyvereket, nézzük meg a támadó fegyvereket, amit ugye egyrészt oszthatunk közelharci és távolsági fegyverekre, másrészt hideg fegyverekre és tűzfegyverekre. Ez utóbbi inkább a távolságinak a tovább bontása, nagyon kevés a közelre ható tűzfegyver ebben az időszakban, ezekre most külön nem is fogok kitérni. Viszont itt a dián olyan tárgyak láthatók, amik szintén ugye a múzeumnak a műtárgyait, vagy legalábbis ugye az anyagát képzik. Ugye csákányfokos, fokosbalta, egy Sciabonasca markulatú szabja, illetve egy tollas buzogány, ezeket fogjuk most egy kicsit alaposabban átnézni, illetve belenézünk azért más fegyvertípusokba is, így például a szabjába, amit ismeretterjesztő jelleggel hozok most föl, illetve majd nekünk a mindjárt bemutatásra kerülő nyugati szabja típusra lesz, mindjárt most ez egy párhuzam. Az oszmán hadseregnél megmarad a szabja kultúra, ez feltételezhető a magyarnál is, hogy a középkorban valamilyen szinten jelen van, de van egy olyan hiátusunk, amikor ez régészetileg kevésbé bizonyítható. Minden esetre a szabja maga az egy enyhe S alakot vesz fel általában, ami azt jelenti, hogy a markolatnak van egy törése vagy egy hajlás ugye az egyik irányba, és a pengének pedig a másik irányba, és ez mind a szúrás, mind a vágást meg tudja könnyíteni. Ugye a vágásnál egyfajta metsző hatást is ki lehet vele fejteni, szúrásnál pedig nagyon kényelmes a tört markolat, illetve a korai ellenző típusok, tehát kevésbé a kovácsolt vas, mint ami ezen látható, hanem általában a kora középkori típusok, azok valószínűleg még nem is arra voltak valók, hogy hárítsanak velük, hanem sokkal inkább arra, hogy a szúrásnál, amikor egy lovasrohamnál szúrás történik, akkor megakadályozza azt, hogy a kéz rácsúszson a pengére, ugye itt azért nyilván ellen kell tartani. A szabjának szintén ismérve az, hogy alapvetően ugye egy egyélű fegyverről van szó, ami Atagánnal ellentétben ugye a domború felén található meg, viszont a penge hegyfelelő szakaszán kétélűvé válik, ez változó típusonként, meg sokszor példányonként változó mértékben, akár 20-30, akár még 40 cm-es is lehet, ez az úgynevezett fokél, vagy ugye a korábbi példányoknál régészet Elmannak is nevezi, főleg a penge síkjából kiugró él típusokat, és ezek is általában szúrás megkönnyítésére, illetve a későbbiekben egyre inkább, ahogy a szabja gyalogosoknál is, ugye, vagy gyalogos párviadaloknál is ugye megjelenik, vívás technikákban külön előnyként is tud ugye szolgálni. És ugye említettem azt, hogy ugye a szabjának, még hogyha távolról is, de azért van köze az Sciabonascához, legalábbis ugye annak a ahhoz a fajtához, ami szintén íves és szintén fokéle van, tehát gyakorlatilag ez a Sciabonasca markolatú fegyver is szabjának tekinthető, mert a főbb ismérvekkel, az íveltséggel és a fokéllel ezzel rendelkezik. 15. századra kelteszhető alapvetően ez a tárgy, most jelenleg szintén Szigetváron tekinthető meg, és ami ugye nagyon jellemzője, ugye a Sciabonasca az ilyen szláv karként szokás, vagy annak azzal szokás, hogy megfeleltetni ugye egy magyarba, vagy akár más nyelvekbe is, az a bagoly formájú, vagy kicsit ilyen bagolyra hasonlító markolatgomb, illetve az S alakú keresztvas, ami szintén egy nagyon jellegzetes dolog, és alapvetően a Balkánon és Közép-Európában általánosságba véve, a Kárpát-medencében is jellemző közép-európai fegyverként tarthatjuk számon. És akkor térjünk vissza pár szóra a Jatagánra is, mint fegyver, ugye vannak korai válfajai, és most itt hadd hivatkozzak egy nagyon rövid szóváltásra, vagy beszélgetésre, amit Sudár Balázsral folytattam, és ő
megvan arról győződve, hogy ezek a korai típusok még nem is nevezhetők jatagánnak, és maga a jatagán, mint típus, az nem nevezhető, tehát nem keltezhető erre a korszakra, tehát nem egy tipikus 16. századi fegyver. Ugye ő lebicsakozta Ahmed Tekelnek a munkáját, vagyis ugye ezt inkább egy késként tartja számon, bár hozzátette ő is, hogy ugye az a homorulat az bizonyos szintig ugye ebbe a fegyverbe is megfigyelhető. A szakirodalomnak egy része az nyilván ezeket a fegyvereket jatagánként tartja számon, de tény is való, hogy a klasszikus jatagán forma az a 19. század, 18. század vége, 19. századra honosodik meg a Balkánon és hazánk területén is, és főleg ugye a dél-magyarországi múzeumok, legalábbis most ezt én inkább csak így feltételezem a saját anyagunkat illetően, vagy abból kiindulva, el vannak látva ilyen fegyverekkel, hiszen mielőtt kialakultak volna az állami közgyűjteményeink, azelőtt nyilván ezek a fegyverek magángyűjteményekbe kezdtek ugye bekerülni, és a 19. század pont ugye annak az időszaka is volt, amikor a fegyvergyűjtés egyfajta történeti érzületű, nemzeti érzületű romantikával párosulva, ugye ezeknek a fegyvereknek különösen nagy figyelmet, nem kifejezetten a keleti fegyvereknek, hanem általánosságba véve történelmi fegyvereknek nagy figyelmet szentelt. És ugye itt látjuk a füles markolatokat, amiket általában a szakirodalmak elefántcsont markolatként definiálnak. Én nem tudok arról, hogy a mi jatagányainkon ilyen, már a mi alatt most itt a Pécs és Délbaranyát értem, tehát hogy a mi jatagányainkon ilyen vizsgálatok történtek volna, de általában ugye ez az információnk róla. A tausírozás, a pengében való feliratok, kaligráf megjelenítése, nyilván arab betűs megjelentése szintén gyakori, illetve ugye a markolatnak a lemezrátéttel és fél drágakövekkel, drágakövekkel való díszítése, ami ugye az éllel és a fokkal megegyező irányba, tehát nem az oldalsó részén van a pengének, hanem ugye a gerincén fut, ugye, bocsánat, a markolatnak, hanem ugye a gerincén fut végig, és ugye ez nem csak a markolatot érinti ez a díszítés, hanem ugye a markolat tövet, illetve a penge tövet is gyakran fedi ilyen díszítés. Ez még a jövő zenéje, de érdemes lenne arra is minél nagyobb hangsúlyt fektetni, hogy ki lehessen azt mutatni, hogy bizonyos gyártási stílusok, azok milyen korszakokra jellemzők. Itt is azért látszik például ezen a pengetővédő részen, hogy ez azért egy egyszerűbben forrasztott dolog, de hogy ebből még következtethetünk arra, hogy ezek másolatok-e vagy sem, hogy ezek utángyártások-e, esetleg még későbbi időszakból, ezeket már nehéz nagyon meghatározni, ez egy összetett kutatásra lenne szükség. Tovább haladva a közelharci fegyverekkel, ugye itt két buzogány látható, ugye három képen, és akkor itt megint párhuzamosság áll fönn ugye a Szigetvár és Mohács esetében, vagyis ugye a Mohács kutatásnak a terepi munkáiból származik ez a buzogány töredék, ami egyébként a vitrínben is megtekinthető, tollas buzogánynak a töredéke, illetve a szigetvári gyűjtésekből származik számunkra egy szintén tollas buzogány. Nagyon szépen látszik az, hogy ugye megvannak a tollakon, ugye valamiféle részdíszítés lehet, tehát hogy ez egy rézlevez rátét, vagy pedig csak a forrasztásnak egyfajta fölfuttatása esetleg, ez kevésbé lehet meghatározni. Valószínűleg valamennyit a fegyvernek az állapotán később még így utánalakítottak, mert itt a felső csapolás az én úgy gondolom, hogy egy modernebb megoldás, ez is egyébként megfigyelhető, mert ez mind a két tár ki van állítva, csak nyilván nem ugyanabban a vitrínbe. És egyébként, amit a tárgyról tudunk, és most itt visszautalok arra, amit a tablókon is már írtunk, hogy maga az ütőéllel ellátott buzogány típus, az leginkább ugye a 14. századhoz köthető kialakulásába, ugye ekkor van az, hogy a testvédelmi rendszerek ellen egyre hatékonyabb támadó fegyverekre van szükség, és a nem megfelelően felöltözött, felpáncélozott harcosokat, azokat bizony komoly károk is érhették, még akkor is, hogyha konkrétan a fegyvernek semmilyen vágás nyoma, vagy bármilyen egyéb felületi sérülése nem történt, ugye, vagy nem származott ugye az ebből való használatból, akkor is ugye a tömegénél fogva ugye az energia az tovább tudott hatolni az izomzatra, a csontozatra, és ennél fogva ugye súlyos károkat és harcképtelenséget tudott okozni.
nyilván megfelelő aláöltözettel, amit a korábbiakban láthattunk, ez bizonyos szintig kiküszöbölhető volt, de azért itt jegyezném meg azt is, hogy azért a lovas hadviselés például tipikusan egy olyan dolog, ami az energiákat nagyon fel tudja nagyítani. Csak hogy egy ilyen saját tapasztalatot említsek, vágta közbe karvastagságú dió ágat kiélezett szabjával, különösebb erőfeszítés nélkül át lehet vágni, ez ilyen személyes tapasztalat, és nyilván megfelelő vágta közbe, tehát nem a kis rövid vágta, hanem egy ilyen jobban megeresztett, ami régebben egy harci vágta, egy rohamozás lehetett. Tehát a lónak a lendülete, a fegyvernek a tömege, a lónak a tömege, ugye az embernek szintén a tömege, ezek össze tudnak adódni. És egyébként, most ugye erre nem hoztam példát, mert az egyik témánkban sincsen benne, de ez legfőképp a szálfegyverek esetében érdekes, amikor egy lándzsás vagy kopjás roham esetében ugye egy rendkívül kis ponton összpontosul az a nagy energia, amivel a nehéz lovas, vagy akár csak egy könnyebben felfegyverzett lovas is ugye beleszáguld az ellenfelébe, tehát el tudjuk képzelni, hogy ez mekkora pusztító erőt, pusztítást tudott végbevinni. És akkor menjünk is tovább ugye a sújtó fegyvereinkkel, mert ugye most ezeknél tartunk, vagy ütővágó fegyvernek is szokás mondani. Ezek a balta és fokosfélék, ugye kétkarú fegyverekről van szó, ugye miért fokos, teljesen egyértelmű azért, ugye általában ugyanígy a pengéknél is található egy fok, ami egyélű penge, annak van egy éle, meg van egy foka. Itt is, hogyha lenne egy sima baltánk, hogyha itt ezt levágnánk, nyilván nem fogjuk, de hogyha ezt levágnánk, és lenne egy sima baltánk, akkor lenne a baltának egy éle, és lenne egy foka. És azért fokos nyilván, mert foknyúlványai vannak, amik szintén támadó felületként funkcionálnak, és ugye ennek megfelelően a magyar nevezéktan az úgy gondolom, hogy rendkívül logikus, vagyis ugye egy foknyúlványal rendelkező balta az fokos balta, egy ugyanilyen foknyúlványal rendelkező bárd az fokos bárd, ebben az esetben egy csákányfokosról vagy harci csákányról beszélünk, és ezek a fegyverek főleg a köpünek a kialakításából ítélve tipikusan 16. századi darabok. Egyébként ilyen fokos, ez egyébként fémkeresős, szintén ugye csatatérkutatásról származó darab, ez pedig ugye nyilván egy darab, ez pedig szintén szigetvári gyűjteményből származik. És egy szinte megszólalásig ugyanilyen fokos került elő Szekszárd-Újpalánk, hát magának ugye az erődítésnek az ásatása, feltárása során, amit még Gál Attila közölt, hogyha jól emlékszem. És ugye a fegyvereknek az is érdekessége, hogy ezzel a 16. század elején is ugye találkozunk ábrázolásokon is, még nem más ábrázoláson, mint a Mohácsi csata egyik miniatúráján. Itt ilyen fegyvereket használnak a török lovasok, mégpedig ugye a páncélos magyar katonáknak a támadására. Tehát valószínűleg azért itt a későbbiekből is majd láthatjuk, hogy a fegyverhasználatot elég jól adják vissza egyébként a miniatúrák, vagyis reális lehetett megtámadni egy sisakos páncélos lovast egy fokossal, és nem csak egy városi legenda az, hogy ezek a fegyverek, ezek tényleg egy páncél beütésére is szolgálhattak. Nyilvánvalóan a lágy részek a hajlatok esetében nagyobb eredménnyel tudtak károkat okozni, mint a felkeményített és nagyobb felületeken, de ez sem zárható ki. És ugye a tolasbuzogányok mellett, illetve a tolasbuzogányokból is valamennyire mondhatni lassan kialakulnak a gerezdes buzogányok, tehát egyre sűrűbbek a tollak, egyre inkább maga a fegyvertípus is egyfajta státuszszimbólummá válik. Vagyis a hadvezérek, a katonai vezetőknek lesz ez egyfajta vezéri jelképe, és nagyon sok esetben már nem csak az az áttörés figyelhető meg, mint a korábban látott szigetvári buzogányon, hogy van benne három kör keresztmetszetű áttörés, mármint hogy tollanként, hanem nagyon komoly díszítésük van, lemezrátétek, tausírozások, aranyozás, ezüstözés, nyilván ez utóbbiak esetében már nem a funkcionalitás volt az, ami a fegyver elkészítését meghatározta. Itt szintén megint a Mohácsi csatának az anyagából láthatunk képeket, és itt mindig egy kicsit így vissza-vissza kapcsolódok, főleg most, hogy elérkezünk a távolsági fegyverekhez is,
az előttem szólóhoz, már olyan értelemben, hogy tegnap Bertók Gábor kollégám adott elő a Mohácsi csatatér kutatásáról, és ennek is nyilván megvoltak a... Tehát itt is szerepeltek ugye a fegyverek az ő előadásába, most ezt egy kicsit én is bővítem, kiegészítem, tovább viszem. Itt, ami látható, természetesen nem minden keltezhető a Mohácsi csatára, tehát ahogy itt a Nyílhegyek esetében is azért erős gyanunk lehet, hogy nem mindegyik szerepelt a csatába. Ugyanúgy az előforduló leletanyagnak is csak egy bizonyos hányada az, ami a csatával hozható összefüggésbe. Mégis ugye, hogyha távolsági fegyverekről beszélünk, azért meg kell említeni ugye különböző típusokat, ugye említettem a hideg fegyverek és tűzfegyvereknek a kettősségre való osztást, ugye itt az I az, ami a leginkább dominál. Más fegyverek is sorolhatók a távolsági fegyverek közé, ugye kelevéznek, vagy dárdának, vagy ugye a törököknél dzsilidnek nevezik ugye azokat a hajító fegyvereket, amiket sokszor nyerek kápáról dobnak el ugye az ellenfélre. Ezek azonban közelebbre ható távolsági fegyverek, tehát nem kifejezett távolsági fegyverek, amiket akár ugye kifejlődő tűzérség, illetve a gyalogságnak majd a lövész része használ. A Mohácsi csatában szintén nem kizárólag tűzfegyvereket használnak, még nagyon erősen jelen van az I. A török kultúrában ez egy nagyon kedvelt fegyver, ugyanúgy, mint a magyarban. Itt hadd emeljem ki B. Szabó Jánosnak a legújabb könyvét, ami ugye a magyar könnyű lovasságról szól, nagyon érdemes elolvasni. Ugye ő próbálja különböző említésekkel azt elénk tárni, hogy azért a középkor sem volt annyira mentes a magyar könnyű lovasságnak az életéről és életétől és harcától, mint azt első benyomásra sejtjük. Ugye megint visszatérnék erre a kelet-nyugat toposzra, hogy szeretik sokszor úgy venni, hogy volt egy nyugati nehéz lovasság, keleti könnyű lovasság, amint a magyarság államot, keresztény államot alapított ezer tájékán, úgy rögtön mindenki nehéz lovas lett, tehát nyilván ezeket föl kell lazítani magunkba, ezeket a berögzüléseket, és látni kell azt, hogy mind az íjnak, illetve az íjnak mind a magyar, mind pedig a török kultúrában komoly hagyományai vannak a középkor és a koraújkor során is. A törökben olyannyira, hogy ugye az ijászat az a szultánoknak is egy kedvelt időtöltésük, gyakorlatozásuk volt. És alapvetően a fegyver, az bár alakilag rengeteget változik a magyar középkorban, ugye a honfoglalás óta, mégis felépítettségébe nagyon hasonló több szempontból, már a legelső darabokhoz, mégpedig ugye ezeket merev szarvú íjakként, összetett íjakként és nem utolsó sorban visszahajló íjakként definiáljuk. A visszahajlás, azt látjuk azt, hogy ajzatlan állapotban az íj, az a használójától ellentétes irányba hajlik. Tehát ugye ebből jött ugye a köznyelvünkbe a visszacsapó itt a honfoglaláskori íjakkal kapcsolatban. Nyilván azt nem kell komolyan venni, hogy az íjak azok lövés után visszacsaptak volna. Tehát, hogy most nekünk volt egy táborosztatásunk Duna Section, ahol az egyik íj karjai azok tényleg visszacsaptak, olyan módon, hogy elszakadt az ideg. Tehát, hogy ez máshogy valószínűleg nem tud előfordulni, nyilván ez se egy kellemes dolog. Az íj az visszahajló, ez a hajlás irány az, ami egyébként az angolban is reflex íj kifejezésként ugye megvan. És ugye az összetettsége pedig abból áll, hogy a fa magra, a fa mag külső oldalára állati íjnakat, még a belsőre szarulemezeket erősítettek enyvel, és ebből ugye egy nagyon erős anyagot, nagyon ruganyos anyagot és nagyon átütő erejű, magas átütő erejű íjat tudtak elkészíteni. Ífeszítési technikákról is vannak ábrázolások, igaz, ez egy szeldzsuk, de jól ábrázolja azt, hogy azért a mostani sportlövészettől azért rendkívül eltérően tudták használni ezeket az íjakat. És egyébként a törököknél azért még komoly hagyománya is van ezeknek az íjászatoknak, az íjászat gyakorlatának. Egyébként most már én azt gondolom, hogy a magyarok is ebbe nagyon sokat léptek előre az elmúlt évtizedekben. Ez bizonyítja, csak egy kicsit ilyen múzeumközi reklámot is tegyek itt az előadásom során. Ez bizonyítja az a kiállítás, ami most a Budapesti Történeti Múzeumban nyílt meg, és amiben egy ijász társaság is az íj rekonstrukcióikkal, illetve a saját kutatásaikkal, civil emberek, de a saját szakmai kutatásaikkal mégis nagyon komolyan bele tudtak kapcsolódni, és egy több éves munkafolyamatnak az eredményét zárták le. Mondom ezt úgy, hogy még én sem tudtam megtekinteni, hiszen csak mostanában nyílt a kiállítás, mégis mindenkinek tudom javasolni, hiszen a szkítáktól egészen
a hódoltság koráig végigköveti az íjnak a fejlődését. És akkor térjünk is rá a tűzfegyverekre. A tűzfegyvereknek is először ugye nem a kézi verzióikra, hanem ugye az ágyukra, a lövegekre, amelyeknek az említése az mind török, mind magyar forrásokban előfordul. És ugye ami a 15. századra jellemző, hogy ezek a fegyverek, ezek, tehát általában ugye nagy bombardák, nagy kaliberű ostromágyuk, monstrumlövegeknek is ugye szokás őket nevezni, ez a bombarda, vagy ugye az oszmán forrásokban, vagy a bájemez, vagy ennek a variánsai fordulnak erre a nagy kaliberű ágyúra elő. Tehát ez a 16. század során egyre inkább differenciálódik, többfajta harcászati feladatot betöltő ágyútípus jelenik meg. Ugye például a mohácsi csatával kapcsolatban leginkább a zarbuzán az, ami a törököknél előfordul, mint kifejezés. De ugye például csak egy másik ágyútípust is rögtön elővegyünk, a különböző mozsár lövegek vagy mozsár ágyuk, amikről megint csak lehet egy kicsit ugye olvasni itt a kiállításba, hogy ugye itt a többség sejtése szerint is, vagy hát valószínűleg azért a többség találkozott ezzel a kifejezéssel, ugye, hogy ennek egy más röppájájú lövedéke volt, ami általában ugye erődítések, erősen védett objektumoknak a támadására is alkalmas volt, és itt megint visszatérnék Biringuccio-nak a Della Pirotechnia című munkájára, ami már azt is taglalja, vagy ami alapján már el tudjuk azt is képzelni, hogy ebben az időszakban ugye megvan a precíziós öntésnek is a lehetősége, vagyis a vasat már képesek megolvasztani. Az egy tévhit, hogy ezt a vikingek vagy a középkor folyamán meg tudták volna csinálni, egyszerűen nem tudnak olyan hőfokot előállítani a kohókba, hogy ezt meg lehessen csinálni. Ebben az időszakban, 15. század második fele, 16. század, ez lesz az igazán, amikor a kohónak a egyrészt a kohó geometriája, másrészt ugye a benne lezajló metallurgiai folyamatok, azok lehetővé teszik azt, hogy megolvadjon a vas. És ugye ez az olvad, tehát mindig tudjuk, hogy az öntött vas az azért általában nem abból készülnek a rugók. Tehát az öntött vas az egy ridegeanyag, az pont ugye a bombákra, azokra a dolgokra alkalmas, ugye amellett, hogy mondjuk kályhát készítenek belőle, hogy szétrepedjen. A ridegségét ki tudják az ilyen bombáknál használni. Sokszor ugye belül is töltetekkel rendelkeznek, ugye megint csak a vitrineket tudom javasolni kifelé. Mindenképp érdemes megnézni, mert amiről ott beszélek, azok mind gyakorlatilag tárgyasul kifelé, úgyhogy ilyen szempontból szerencsés helyzetben vagyok. És ugye ez az Ofnica, Strubnica, Tarack, ugye nagyon sokszor még nem tudjuk társítani teljes biztonsággal, de lehet, hogy vagy valószínűleg ezek lehetnek a kisebb csőhosszú és nagyobb szélességű lövegeknek a megnevezései. És ugye ahogy vannak ugye mindenféle vizsgálati módszereink az ágyukra, leginkább ugye a nevezéktannak a meghatározása, ami ugye még itt az oszmán és európai tekintetében azért még sok munkát igényel, és egy komplex dolog. Ugyanúgy a kézi lőfegyverek esetében is azért sok minden elmondható, és sok módon kutatható ez a kérdéskör. Itt látható egy a kutatásnak a lehetőségeiből, ez pedig a lövési kísérlet. Történeti fegyverekkel, illetve azoknak a replikáival, ugye Ellen Williams is végzett már lövési kísérleteket, ő a válaszgyűjteménynek az egyik híres kutatója, aki egyébként ugyanúgy foglalkozik fémtechnológiai kutatásokkal is, illetve a fegyverek hatásfokának a modellezésével, szintén tudom a közönség figyelmébe ajánlani a munkásságát, és itt is azt láthatjuk, hogy késő 14, illetve 15. századi fegyverekkel hogyan, milyen átütő vagy kevésbé átütő sikereket sikerül produkálni a céllemezeken, és az belőle nyilván tapasztalat, hogy a fegyvereknek a fejlődése mellett nyilván a lőpornak a tisztulása is, illetve a homogenitása is eredményezte azt, hogy a 16. századra sikerül elérni egy komoly átütő erejű fegyvert, ami 15. század derekán még más körülmények között működik, vagyis sokkal közelebb kell engedni a lovast vagy a páncélost ahhoz, hogy én ténylegesen meg tudjam sebezni, és ez nyilván veszélyesebb, mint a későbbi időszakban. És hogy mi is ez, hogy a lőpornak ugye a homogenitása, tehát ugye itt is ugye kétfajta lőpor keveréket használt, ugye Ellen Williams, hogy jól tudjuk, hogy miből áll a lőpor, ugye
kénszén salétról, és azt is tudhatjuk, vagy sejthetjük, hogyha ezt szállítják hosszú úton, és csak szárazon össze van vegyítve, akkor ez a rázódás során faj súlyánál és egyébnél fogva könnyen szét tud esni, nem marad homogén, és ezt kezdik el a következő módon kiküszöbölni ezt a problémát, vizesen, ugye itt látszik ez a wet mix, ez a második kísérleti stádium, vizesen elegyítik az alapanyagokat, és ebből egy masszát képeznek, amit aztán kiszárítanak, és újra leőrölnek, és ebből lesz már egy sokkal homogénebb anyagú lőpor, ami nyilván sokkal magasabb hatásfokon üzemel. Itt láthatók a lövedékek, megint visszautalok a tegnapi előadásunkra, hogyha négyes kategóriájú lövedéket találtunk, az általában így nézett ki. Tehát ugye tegnap beszéltünk arról, hogy találtunk több mint 250 lövedéket, és ezeket nyilván sokszor kaliberük folytán ugye ki lehetett, vagy kaliberük okán is ki lehetett ugye selejtezni a csata szempontjából. Ugye tehát még egy 9 vagy 8 mm-es golyó az nem valószínű, hogy a mohácsi csatába repült el. Viszont a másik, ami egy fontos kategorizálási sorrend volt, az az, hogy négy típusra osztottuk, ugye voltak az épek, ezek lettek az elszórt lövedékek, vagy amik nagyon hamar vesztettek lendületet, ezeken nem volt sérülés, szinte egyáltalán, illetve bocsánat, ez csak az elszórt volt. A második lehetett az, ami elszórt volt és esetleg valamilyen mezőgazdasági vagy bármilyen ok folytán sérült, de lehet az is, hogy kilőtték, csak nagyon elvesztette a repülés közben az erejét. Ezen enyhe rovátkolások láthatók, vagy pedig enyhe deformitás, de sose éri el a fegyvernek, a fegyver térfogatának az 50%-át, tehát mindig az alatt van. És ami látszólag, tehát láthatóan úgy van, hogy a fegyvernek több mint a fele gyakorlatilag eltűnt, vagy eldeformálódott, az volt a hármas, a négyes pedig megmaradt ez a teljesen lepényszerű, kilapult lövedék. És akkor ez alapján tudtunk következtetéseket levonni arra is, ugye, hogy hol voltak inkább a becsapódott lövedékek, és hol voltak a kevésbé becsapódottak. De ez tegnap elhangzott, ez most csak egy rövid kiegészítés akart lenni. Megyünk is tovább a fejlődés történettel, kicsit visszaugorva megint, ugye 14. század végétől, igaz már 13. század végétől, 1275-ben is van például lőporreceptünk, vagy Marcus Graecus Liber Igniumat Comburandos Hostes című munkájában már ír lőporreceptről, de most mi a kézi lőfegyverek esetében, hogy 14. század vége, 15. század eleje, ugye szakállas puskák, itt most nem látszik, de majd később látjuk, hogy miért hívják szakállas puskának. Ja, azért, mert sok esetben a csőnyúlványon, bocsánat, a csőnek a végén van egy nyúlvány, ami arra szolgál, hogy ugye az előttem lévő védelmi objektumba vagy egy állványba beakasszam, és ennél fogva ugye a visszarugás pillanatában is pontos maradhat a lövés, illetve nem bánt annyira engem a fegyver. Most azért eléggé furcsa megoldások is voltak arra, hogy fogják ugye a fegyvereket. Ugye leginkább a hón alá fogva volt még tényleg egy hatékony, vagy lehetett egy hatékony ugye a korai fegyvereknek a használata, de egyes leírások szerint ezt akár a mellkashoz középre is támaszthatták. Most az el tudjuk képzelni, hogy ha újra akarunk valakit éleszteni, akkor nem baj, hogy tér ilyen lökés, de ugye egyébként annyira nem tesz jót az embernek, hogy ott egy nyomás éri a lövés pillanatában. Szokás azt is, de nyilván csak túlzással mondani, hogy az első lőfegyverek, kézi lőfegyverek, azok veszélyesebbek voltak a használójukra, mint a célpontra. Hát nem zárható ki, hogy ebbe is van valami, főleg, hogyha ugye egy csövet akarunk a kezünkbe fölrobbantani azért, hogy egy lövedéket kiröpítsünk, hát nem egyértelmű, ugye, főleg a korai vasművesség esetén, vagy a korábbi fázisok esetén, hogy a csőnek melyik vége robban fel. Viszont a későbbiekben ez mindenképp ugye egyirányosodik. Főleg akkor, amikor a fegyverágyazatos, egyébként vannak fegyverágyazatos szakállas puskáink is, de amikor megjelennek az igazi fegyverágyazatos fegyverek, amiken már elsütő szerkezet van, akkor lehetősége van a katonának arra, hogy a fegyvert két kézzel úgy fogja meg, hogy az elsütő szerkezettel egyszerre irányítsa ugye a töltetnek a begyújtását, és támasszon ugye ellen a fegyvernek, tartsa célra. Egyébként, hogyha megfigyeljük, ez egy nagyon korai elsütő szerkezet, itt a Kriegstechnik című kis forrásunkból, egy ilyen Z alakú, most itt elég, itt a fényviszonyok sem teljesen jók, meg a kép sem a lehető legjobb ehhez legalábbis, de hogy itt egy Z alakú elsütő kar látható, ami például a gótikus számszeriak esetében is megvan, de nyilván
csak némi hasonlósággal vethető össze a kettő, és láthatjuk azt is, hogy mintha a fegyveren felül lenne a gyújuk, tehát fölül volt a begyújtás, ezek a későbbi csöveken mindenképp oldalra fognak kerülni, hiszen a harcosnak sokkal jobb az, hogy oldalt történik a gyújtás, meg az előzetes felporzások is, ugye, mint a serpenyőben, majd mindjárt nézzük ezeket a részeket. És azért előzetesen csak lábjegyzetszerűen kitérnék arra, hogy megtisztelő a figyelmük, és jól tudom azt, hogy sokan vannak a jelenlévők közül, akik úgy ülnek itt, hogy többet használtak lőfegyvereket, mint én, úgyhogy nem akarok úgy tűnni, mint aki mindenhez mindenkinél jobban ért. Nyilván van egy terület, amit én kutatok, nagyon szívesen fogadom a végén egyébként ilyen szempontból is a meglátásokat, kérdéseket, és örülök annak, hogy a fegyvert kedvelő, meg a fegyver iránt érdeklődő emberek, azok mindig összejönnek az ilyen előadásokon. Tehát ugye tovább haladva itt a fekete lőporos történetekkel, ugye láthatjuk azt, hogy itt első Miksa fegyvertárából látunk ugye képeket, és itt láthatjuk igazán ugye a csőnyúlványunkat is, ezeket már az úgynevezett Doppelhaken, tehát dupla szakállas fegyvereken, és nem azért dupla szakállas, mert dupla nyúlványuk van, ugye ezt látjuk, hogy egy nyúlványuk van, hanem azért, mert a töltetnek az ereje az a dupla, tehát ezek sokkal nagyobb erejű fegyverek voltak, mint a sima kézi fegyverek, nem hiába volt ugye fegyverállványról működtethető, illetve itt szeretném felhívni megint egy érdekességre a figyelmet, itt mindjárt megyünk tovább, ugye eddig a kanócról volt szó, mint gyújtásról, itt az előző képen is láttuk, ezen a rövidcsövű tűzfegyveren, ez egy kanócos gyújtás, ugye ezeket a korai források sokszor ugye az Arquebus, vagy ugye Arquebus névvel is ugye illetik, a kanócnak nyilván megvannak a saját hátrányai, majd a későbbi gyújtószerkezetekkel szemben. Itt pedig nagy valószínűséggel, legalábbis itt Németh Balázs kollégámmal konzultálva, itt egy taplós gyújtás látható, vagyis a fegyvernek a kakasába egy tartó cső van benne, amiben taplót helyeztek el, és a tapló tartotta. Valószínűleg ez egyébként az időjárási viszontagságokkal szemben is jobban működött. A tapló tartotta azt az ízást, azt a parazsat, ami aztán a serpenyőre érve ugye begyújtotta a töltetet. És láthatjuk azt is, hogy azért stabilabbak a fogások, tehát ki van alakulva az, ugye, hogy a válhoz szorítva, válgödörhöz, illetve a különböző mechanizmusok egyszerűen már láthatók, hogy jobban kiforrottabbak ugye a lövészetnél, és ebből is láthatjuk, hogy mik az igazi irányai, ugye a hadtörténeti fejlődésnek is nem hiába nevezik aztán majd a 16. századot pont a hadügyi forradalom időszakának is, ami ugye rendkívül vitatott, hogy mennyiben éri el hazánkat, meg egyáltalán ugye mennyiben jellemző, mennyire vetíthető ki általánosan Európára, egyáltalán mennyiben létezett, tehát erről komoly viták folynak, de az tény is való, hogy a fegyvereknek, és leginkább a kézi tűzfegyvereknek az ugrásszerű fejlődése az erre a korszakra, tehát 16. század derekára egyszer mindenképp helyezhető. Muskétákat láthatunk a képen hasonló működési elvvel, és ugye puska villára támasztható, és éppen ezért ugye ez az állványnak egy későbbi verziója, ugye a puska állványnak egy későbbi vagy paralel is működő verziója, ami már jobban használható, tehát mobilis. Azért, amíg megnézzük, ugye, hogy itt a Doppelhaken esetében azért ezt fölkapni, és ezzel mondjuk rohamozni azért kevésbé hatékony, de amikor egy puska villát azért könnyebben elbír az ember. Állítólag a bárdisoknak is, amit ugye szintén megtekinthető egy darab a vitrínbe, igaz, hogy töredék ugye nem az egész nyelével. A bárdisok egy fajtájának is volt egy olyan funkciója, vagy nyilván ebből a korszakból, hogy a puskának a támasztékaként is használták, amellett, hogy szálfegyverként különvédte a használóját. És nem csak a nyugati kultúrában, hanem nyilván a török kultúrában is fejlődnek fel a fegyverek, és itt van az egyik jó példánk arra, hogy mennyire érzékletesek a mohácsi csatát ábrázoló miniatúráink. Tehát itt szerintem bőven én azt gondolom, hogy ezekre jól lehet hagyatkozni. Nyilván itt majd egy komolyabb képi forrás elemzésre van szükség, de hogy itt nagyon szépen látszanak azok a felszerelési elemek, a szabja, a töltőszarú, egyáltalán a ruhának még a gombolása is, illetve az, hogy a janicsároknak megkülönbözteti két fajta ugye pozícióban lévő emberét, vannak akik tüzelnek, és vannak akik töltenek.
Ugye ez általában ilyen 9 soros megoldás volt, de érzékeltet egyfajta különbséget ugye a miniatúra, a fegyvernek a használata közül. Ott még ugye mintha a töltővessző vége is látható lenne, de nyilván ezek már valamennyire az ember lelke beleképzelhet dolgokat, tehát ezzel is óvatosan kell bánni. És akkor menjünk egy kicsit tovább a gyújtástechnika történetében, és a következő az ugye a taplós és kanócos gyújtások után a kovaköves gyújtás lesz, és ennek a különböző elsütő szerkezetei, amiből az egyik legkorábbi a keréklakatos elsütő szerkezet, ez megint csak Szigetváron található a fegyver, és egy nagyon szép, egyébként egy rendkívül szép vadászfegyver, érdemes élőbe is szintén megint azt mondom megnézni. Vadász jelenetekkel van egyébként a fegyvernek a markolata, illetve az egész fegyverágyazata díszítve, mégpedig csontberakással, mellette pedig gyöngyházberakás figyelhető meg. Érdemes, meg ugye vésett a cső. A cső az egyik legfontosabb egyébként, és egyesek szerint a legértékesebb része a fegyvernek, sokszor még az elsütő szerkezetnél is értékesebb, legalábbis korabeli vélekedések még közül volt ilyen vélemény is, nyilván ez nem biztos, hogy teljes egyetértésnek örvend, de majd később ezt is megemlítem, hogy ez miért alakulhatott ki. És ugye amit magáról, a szerkezetről tudhatunk, az pedig az, hogy hasonlóan működött, mint a hát most már lassan divatból kimenő tűzköves öngyújtóink, vagyis ugye a kakasába be volt fogva a tűzkő, ami ugye kova vagy pirit volt általában, és volt egy acélkerék, ami a szikrát vetette ezzel a tűzkővel érintkezve. Ugye ez a kő és acél kapcsolata, ez gyakorlatilag a népvándorlás kortól vagy az ókortól már jelen van, és folyamatosan ugye kihasználják, itt már gépesített formába, és itt fordul elő az, hogy egy spirálisan feltekert rugóval ugye be tudják indítani, aztán nyilván az elsütő billentyűnek a megnyomásával a szerkezetet, és a serpenyőbe a töltet az képes ugye megint csak ugye begyulladni a szikráknak köszönhetően. Szintén a rugó szerkezet lesz egyébként majd egy olyan dolog, aminek a fejlődése meghatározza azt, hogy akkor ezt pontosan milyen stílusnak nevezhetjük, francia kovás vagy spanyol kovás, ugye a spanyolnak általában a főrugója az teljesen a lakatlemezen kívül figyelhető meg, de ez majd később úgyis most már vége felé járva, de mégis később azért látható lesz. És egyébként a keréklakatos rendszerrel kapcsolatban nagyon érdekes, hogy itt azért vannak magyar vonatkozások is. Nem kizárt az, hogy Estei Hippolit, a 16. század elején, püspök úr, ő ilyen fegyvereket rendel Miskolcról például. Az biztos, hogy Miskolcon, ez az ország több helyén is, a fegyvertechnika, fegyverkészítés az magas színvonalú. Abban nem lehetünk teljesen biztosak, hogy Magyarországon találták fel a keréklakatos pisztoly, de az biztos, vagy egyáltalán az elsütő szerkezetet, de az biztos, hogy vannak korai megnevezések vagy említések. Ilyen egyébként tárgyi hagyaték a kopaszi zátonynál elsüllyedt félnaszádnak a fegyveranyaga, ahol szintén találtak ilyen elsütő szerkezeteket. Ez pedig szintén egy korai ábrázolás, bár a korai alatt itt most már 16. századi tértek úgy, hogy azért vannak sejlések a 15. század vége felé is, de ez a Löffelholz kódexnek az egyik ilyen híres ábrázolása, szintén keréklakatos gyújtószerkezetről. És ugye maga a szerkezet az nem hal ki annyira könnyen, ugye szeretik azt mondani, hogy hát ez gyorsan véget ért, kényes szerkezet volt valóban, drágán volt előállítható, ez is igaz, de mégis azért egy bő évszázadot mégis meghatározta, vagy több mint gyakorlatilag egy másfél évszázadot az európai fegyverkultúrát. Ugye itt például egy 1605-ös fegyverművesnek a műhelyét láthatjuk, és ott a falon bizony, amik előfordulnak, azok szintén ugye keréklakatos pisztolyok. Ugye ez a Niklas Heinz vagy Nikolás Heinz nevű fegyvermesternek az ábrázolása. Aztán később, hogy tovább haladva, ugye láthatjuk azt, hogy azért ez a keréklakatos sem volt egyedüli és örökéletű fegyverek, tűzfegyverek fejlődés történetében. Ugye itt, amiket látunk, ezek már 18. századi fegyverek, és itt szeretném felhívni arra a figyelmet, hogy igazán 17. századi
pisztoly és puska, hát még a szigetvári anyag még átvizsgálásra vár ezügyben, de már hogy ott még vannak azért kihagyott részek, de eddig tudomásom szerint kevésbé van a múzeumban, vagy talán egyáltalán nincsen. Ezek a tárgyak már 18. századra keltezhetők, ugye tipikusan kupos markolatvég, vagy gömbös markolatvég ugye a fegyvereknél, jellegzetes ugye a díszítettségük is, ugye a rézlemezes borítása, az egyébként nyilván faágyazatnak, vagy a faágyazatba történő inkrusztációk, csontberakások, illetve nem is csont, bocsánat, hanem gyöngyházberakások, és ugyanabban a stílusban történik nyilván a markolat gombnak a díszítése is. Két szerkezetet, lakatszerkezetet láthatunk, egy spanyol kovás, illetve egy francia kovás lakatszerkezetet. És haladunk is lassan, ugye tovább látjuk azt, hogy teljesen más, ugye már az elszűtő szerkezet, ugye a kakas a másik irányba áll, és a serpenyőre ugye egy acéllaphoz érve hullajtja rá ugye a szikrát, ami aztán ugye a gyújtást eredményezi. És elérkezünk végül az utolsó tárgyakhoz, amiket egy kicsit bővebben szeretnék még ismertetni. Ezek pedig már a 19. század eleje, és ezek is hát rendkívül míves darabjai, ugye immár balkáni török fegyverkultúrának, ami egyben azt is jelenti, hogy ugye itt a 18. század vége, és főleg a 19. század eleje az a korszak, amire ez tehető, és ezen sokszor a barokknak a hatása figyelhető meg. Ugye a Balkánon dívik pont ez időtájt a török barokk korszak, ami ugye a barokknak, mint művészettörténeti korszaknak és stílusnak az oszmán interpretációját, illetve ebben az esetben oszmán-balkáni interpretációját is jelenti, és ami a fegyvereken különböző módokon, ugye díszítettségében majd látjuk azt, hogy megjelenik. Rendkívül gazdagon díszített fegyverek vannak, tehát ahol érik, díszítik őket. Itt is továbbra is megmarad ugye a csontház gyöngyházberakásnak a gyakorlata, mellett ugye lemezrátétek, aranyozás, ezüstözés, a szorítópántok is ugye nagyon sokszor nemes anyagból, vagy legalábbis részből vannak kialakítva. Illetve itt találunk példát az úgynevezett Mikelet záras puskákra is, ezeknek is az oszmán változataira. Ugye a Mikelet zár maga az megint a spanyol kovás szerkezetnek egy továbbfejlesztése, ahol megint ugye kint található a főrúgó, a serpenyő az egybe van építve az acél szerkezetnek a többi részével, tehát a hátsó részével, illetve jellegzetes ugye ez az ilyen, mint hogyha egy ilyen palánta lenne ugye az oszmán fegyvereknél az elsütő szerkezeten egy ilyen kétfelé ágazó kakas dísz, amin még további díszek is sokszor találhatók. Ezek most itt a múzeumi darabok, hát láthatjuk azért, hogy ezek is milyen szinten díszítettek. Láthatjuk azt, hogy ugye nem csak a gyöngyház, hanem ugyanúgy a csontberakások is nagyon gyakran elő tudnak fordulni, vésik ugye magának az elsütő szerkezetnek is a részeit. Illetve ugye nem csak növényi ornamentikával, hanem konkrét kaligráf írásokkal is ugye tudják díszíteni. Hát én nem mondom, hogy vállalkoznék a teljes megfejtésére, de ennyi arabot még talán, én azt gondolom, hogy ez a másállák kifejezés, ami körülbelül ilyen Isten így akarja jellegű kifejezésként fordítható le, de ezt kezeljék fenntartásokkal, mert alapvetően se nem oszmanista, se nem arab írás szakértő nem vagyok. Nyilván a komolyabb kaligráf írásoknak a kiolvasása az már nem is képezni semmilyen szinten az előadásnak a tárgyát. És itt szeretném felhívni az utolsó technikára a figyelmet, amit mindenképp szeretnék ismertetni, az pedig nem a tausírozás, hanem az alatta lévő vonalak, ugye, amik a csőnek az anyagába futnak, és itt térnék vissza arra, hogy miért a cső az egyik legdrágább, itt jobban is látszik egyébként, hogy miért a cső az egyik legdrágább része, vagy lehet az egyik legdrágább része az anyagnak, mert ez a cső, ugye itt is látszik, vagy akár itt is fönn, illetve itt egy másik fajtája, bocsánat, akkor lelőttem a poént, ez damaszkolva van, akkor majd mindjárt, akkor a vége az lesz valószínűleg tehát hogy ezek damaszkolt fegyverek, és mi is ugye az a damaszkolás.
damaszkolás az egy speciális kovácsolási technika, egy díszítési technika, amikor magas hőfokon különböző anyagminőségű vasötvözeteket összekovácsolnak, ezek összehegednek, és ebből mintázat keletkezik. Ez nagyon régóta ismert, a tűzihegesztésnek a gyakorlat az a Laten ideje óta ismert Európába, és magának a díszítő kovács hegesztésnek is a gyakorlat, az folyamatosan fejlődik ki, és talán itt éri el a csúcsát, vagy legalábbis ez mindenképp egy rendkívül komoly kifejlődése, amikor a puskacsöveket képesek damaszkolással csinálni. És miért fontos ez? Azért, mert a damaszkolás az azért komoly hiba lehetőségeket rejt magába, vagyis nagyon komoly gyakorlottság kell ahhoz, hogy ilyen fegyvereket készítsenek. És hogy mi is az a damaszkolás, meg mi ez az egész, ugye, amiről most beszélünk egy kicsit, menjünk bele mélyebben. Ugye különbséget kell tenni, mert itt a damaszkolt alatt sokszor ugye a damaszkuszi acélt értjük. A damaszkuszi acél az általában ugye az eredeti damaszkuszi acél, az a Woods-nak neve feleltethető meg a szaknyelvbe, és ez egy kohászati eljárás. Ez úgy készül, hogy általában alacsonyabb, tehát lágyvas alapanyagot, karbon tartalmú, gyakorlatilag cementáló anyaggal, ilyen lehet például a balzsandió, vagy a kőrizsbogár, vagy a gyöngykagyló, ilyeneket beraknak olvasztó tégelyekbe, és ezeket berakják a kohóba, teljesen más kohótípus ugye keleten, mint nyugaton, és ott egy nagyon hosszú fújtatás és egy nagyon lassú lehűtés után alakul ki egy ilyen karbidhálós szerkezet, amit ugye hipereutektoidnak is neveznek, és ami egy nagyon olyan mintázatot ad a pengéknek, mint hogyha olajat öntöttünk volna a vízre, egy ilyen nagyon szép játéka van az egész fegyver felszínének, és bizonyos fázisok hasonlítanak erre a kohászati eljárásra már a kora-középkori Európában is, azonban damaszkolásnak azt nevezzük, amit ugye előbb is mondtam, hogy az nem egy kohászati, hanem egy kovácsolási technika, amikor összehegeztünk, tehát magas hőfokon összekovácsolunk különböző anyagminőségű vasakat, és azzal eredményezünk ilyen díszítő funkciót, és ennek kifejezetten ténylegesen díszítő funkciója volt, vagyis nem az anyagminőséget növelte, sőt, sokszor még rontotta is, hanem az volt a lényege, hogy lássák, és hogy lássák azt is, hogy milyen szép állapotú tárgyakat tudnak csinálni. És ugye az a veszély ebben, hogyha ugye rossz a tűzihegesztés, akkor zárványokat képesek ugye képezni a tárgynak az anyagába, hegesztési hibákat, és ezek repedéseket eredményezhetnek. Most ezek a repedések, ezek mondjuk egy penge esetében komoly problémát jelenthetnek, de hát akkor gondoljuk bele, hogyha egy penge esetében ezt jelenti, hogy mondjuk egy puskacső esetében mit okozhat. És ugye itt a puskacsövek, amiket láttunk, nem csak úgy vannak damaszkolva, hogy kidamaszkoltak egy nagy anyagot és akkor kifúrták, hanem utána föltekerték, és ezzel a tekeréssel, tehát ez keresztmetszetében mindenhogy benne van ez az összekovácsoltság, tehát ez egy mesteri, szinte már ilyen boszorkányos tudás kellett, hogy valaki egy ilyet el tudjon készíteni. És ugye itt láthatók egyébként kísérletek, olvasztási kísérletek az eredeti damaszkuszi acélra vonatkozólag, de hát nyilván ezeket tovább lehet majd vinni. És még egy képet szeretnék megmutatni, megint csak damaszkolt csőről, ez pedig az úgynevezett rózsadamaszk, ahol ugye látjuk azt, hogy már a mintázat is egyre inkább fejlődik fölfelé, és láthatjuk azt is, és akkor ezzel szeretném én is zárni az előadásomat, hogy a fegyverkultúra mentén mennyire megjelenik mindig az adott korszaknak a díszítőművészete, mennyire nem csak arról van szó, hogy elkészítenek egy olyan fegyvert, amivel ugye ártani lehet, hanem azon az egész korszaknak a stílus nyelve, több tudomány, több szakma dolgozik együtt, és látszik az, ami ugye az előadásnak a címében is benne van, hogy a szíve-lelke benne van ezeknek a mestereknek ezekben a munkákban, úgyhogy én ezzel az előadással és ezzel a gondolattal szeretném fölkérni majd a társaságot arra, hogy így gyönyörködjünk majd a vitrinek tartalmába is, és egyben szeretném megköszönni a figyelmet.